Volt egyszer egy király, és ez a király fölött összecsaptak a hullámok, és ki kellett menni a teraszára, és el tudod képzelni, hogy hogy néz ki egy királyi terasz. Az bizony nagyon pompás. A problémája az volt, hogy egyszerre ellenkezett vele a fia, nem engedelmeskedett neki, a felesége pedig, a királynő beállt a fia mellé, és az egyik hadügy minisztere ugyancsak ellenállást tanúsított, és teljesen magába omlott, és kiment szellőztetni a fejét a teraszra, amikor egyszer csak észrevette, hogy a falakon túl ott volt egy kis kunyhó, éppen szürkület volt, és kivilágítva még, és ilyen hahotázós kacagás szűrődött ki a kuckó falai mögül, a kunyhó falai mögül. És a király elgondolkodott azon, hogy hogy lehet az, hogy neki megvan mindene. Ő a király, van palotája, van mindene. Rengeteg, az összes vagyon az övé. Hogy lehet az, hogy ezek a szegények abban a kunyhóban pedig oly boldogok. Úgyhogy hívatta is a miniszterét, mindjárt megkérdezte a minisztertől, hogy hogy lehetséges az, hogy ezek a szegények ilyen boldogok. A miniszter azt mondta, hogy erre nem olyan egyszerű megtalálni a választ, 99 aranyatba fog kerülni. A király azt mondta, hogy jó, 99 arany az nem sok egy ilyen fontos válaszért, hogy hogyan lehetünk boldogok. Úgyhogy gyorsan elő is szedték, összeszedték a 99 aranyat, beletették egy vászonzsákba, és éjszaka kellős közepén odahelyezték a szegény család kunyhójának az ajtaja elé. Másnap reggel felébredt a édesapa, a kunyhóból kilépve látja a zsák aranyat, és el nem tudták képzelni, hogy mi történt, honnan jött ez az arany, valaki viccel velük, vagy valami terror cselekmény készül, vagy netán isteni adomány odaföntről. Belenéztek, először félve, és látták, hogy tele van aranyjal. Megszámolták, nagy volt a boldogság, 1-2 végig számolták, 98 arany volt benne. És megszámolták, hogy lehet az, hogy 99 arany, miért nem 100? Ez nagyon, nagyon, nagyon fura, hogy miért nem 100? Úgyhogy elhatározta a család, hogy most minden energiájukat bevetve, azt a plusz egy aranyat megveszik, hogy meglegyen a 100 arany. A férj többet dolgozott, gyümölcsárus volt, a feleségnek pedig az volt a feladata, hogy spóroljon a konyhán. És nagyon nehezen akart összejönni a pénz, nagyon nehezen akart egyáltalán szaporodni. Úgyhogy a feleség elkezdte szídni a férjet, hogy ha még 2 órából tovább maradtál volna, bizony akkor meg lenne az a plusz egy arany. A férje elkezdte szídni a feleséget, te pedig, hogyha nem használnád drága olajat, hanem az olcsóbb olajat vennéd, akkor már összejött volna a pénz. És így elkezdtek veszekedni. Nem múlt el egy hét se, mikor a király újra kiment a teraszára, és azt hallott, hogy óriási veszekedés van a kunyhóban. Megkérdezte a minisztert, hogy mi történt. És a miniszter azt válaszolt, hogy na, ez a 99 csapdája. És ez a 99 azt jelenti, hogy az ember sose lesz elégedett. Az anyagi dolgokkal sose lesz elégedett. Mindig kellene még egy. És az ember, mint a déli bábot kergeti. És a boldogság, amit vélünk magunkon kívül gondolni, legyen az a történetben arany volt, de lehet ez bármi is, lehet a férj, a feleség, a gyerek, a darmánk, bármilyen anyagi dolog. Az ember azt gondolja, hogy magán kívül van, helyezkedik el a boldogság, akkor az mindig toljuk magunk előtt, és sose fogjuk utolérni. De a boldogság igazából nem más, mint az, egy minőség, egy olyan minőség, amikor másokat boldoggá teszünk. És az abszolút boldogság pedig az, amikor őt boldoggá tesszük. Mit gondolsz a történetről? Írd meg a véleményed. Melyik szereplőben ismertél magadra? Melyik szereplővel azonosulnál? Hasonló tartalmakért nézd meg a többi videóm, és a további utazást kívánok neked az anyagi világban. Go, Haribol!